Oké, hát akkor sziasztok, megint ugye élővel 25. adás most már, és akkor ez a Budai Demokrata Klub, és nagy szeretettel köszönjük Herford Mariettát, kormánybiztos, árnyék kormánybiztos, és Tud Tamást, aki a 15. kerületben, ami kedvenc kerületünkben, ugye, ahol szoktuk vinni az ajándékokat a Károszéknek, az Tamás onnan jött, és ott is ugye Roma ügyében bízott, ugye, ha jól emlékszem. Mi minden évben karácsony. Cigány önkormányzati, ugye? És ugye azért hívtuk őket, mert gyakorlatilag ugye erről a kisebbségi kérdés, bár nálunk ugye kevésbé érintett a terület ebben, de azért nyilván nekünk is ezt erről tudnunk kell, hogy egyáltalán mit lehet csinálni ebben a dologban. Annyit szeretnék mondani, hogy akkor itt megint ugye felvesszük az első 1 órát, azt kirakjuk YouTube-ra, tehát nincs, és utána a kérdéseket azt nem veszünk fel, hanem most már szabadon beszélgetünk. Úgyhogy ugye beszélgetőtársunk még Tóth Amin, a politológus, aki a kérdéseket szokta nekünk összeállítani, hogy egyszerűbb az életünk, hogy tudjuk, hogy miről beszéljünk, tehát nem lehet csak úgy össze-vissza beszélgetni. És mindjárt ugye az első kérdés, hogy itt Budapesten hogy látjátok, hogy a kisebbségi jogok, a kisebbségi szervezetekkel való kapcsolattartás az milyen, ugye most a román munkaerőben egy kicsit előre léptünk végre, talán ugye évekig Budapesten nem volt megoldva, mert hát emlékszem, amikor egyszer a Tamásékkal talán 2 éve koszorúztunk, és akkor azt hiszem, hogy 30 budapesti szervezet külön-külön koszorúz mindenki, és mondtam, hogy nem lehet egybe kérdeztem a Tamást, és mondta, hogy hát sajnos még nincs megállapodás a szervezetek között, de azóta úgy gondolom, hogy ebben van valami előrelépés, és akkor Marietta egy pár szót erről, hogy te hogy látod, hogy itt Budapesten fejlődtek a dolgok, előrébb léptünk, vagy semmi sem történt? Sok szeretettel köszöntök mindenkit, és köszönöm a meghívást, és ahogy mondtad, szerintem az teljesen mindegy, hogy egy kerületben hány roma lakos van, mert közös ügyünk az, hogy a romák helyzetéről is beszélgessünk a fővárosban. Különösebb optimizmus abban, hogy összefogás van, ez szerintem nem csak egy ilyen kifejezetten specifikus cigány kérdés, hogy akár a civilek, vagy az önkormányzatok, vagy akár a szereplők, a pártok együttműködnek el. Szerintem az egy nagyon jó példa, ha most akár csak a saját magunk helyzetét nézzük, hogy azért vannak különböző nézőpontok. Én ugye a civil világból jövök, én 12 éve vagyok most már mondjuk csak fél lábbal egy roma nemzetközi civil szervezetben, és mi mindig az együttműködésre törekedtünk. És nekünk ez nagyon jól is működött, hogy hozzunk létre fővárosi platformokat, és abban kezdjünk el szakmázni. Ez most nagyon hiányzik a fővárosból, és én nagyon bízom abban, hogy akár, és még most sem késő egyébként, meg soha nem késő, hogy akár ennek egy hivatalos platformot is teremtsünk, akár a fővárosi önkormányzaton keresztül, hogy legyen valami, ahol találkozunk és ahol közös ügyeink vannak, akár, és itt nem feltétlenül csak projekt alapon, tehát nem mindig abban kell gondolkodni, hogy most éppen milyen pályázatokat írunk ki, hanem legyenek szakmai visszajelzések, tehát hogy legyen egy működő mechanizmus, amiben be lehet kapcsolódni, ez nagyon hiányzik. Így felvetésnek ennyit mondani, és akkor nem tudom, hogy a Tamás hogy látja ezt a kérdést? Hogy lássuk így egészben a cigány ügyet, akár itt Budapesten is. Tudni kell, hogy a rendszerváltás után a cigány önszerveződés az nagyon szépen ívelt fölfelé, akár a többségi civil szervezetekhez képest is megállta a helyét, tehát óriási dolgok történtek. Aztán 94-95-ben lett a kisebbségi törvény, ami lényegében így hát államosította a cigányügyet, és a nemzetiségi önkormányzatiságba terelte ezeket a szerveződéseket, és gyakorlatilag így foglyul ejtette ezt az egész történetet, és azóta egy picit belassult azért ez a történet. Természetesen vannak kivételek úgy Budapesten, mint vidéken is, de olyan nagyon jelentős, mint ami 95 előtti nagy szerveződések voltak, azok talán most hiányoznak a cigány közösségből.
És azt tudni kell ugye, hogy a nemzetiségi önkormányzatoknak a mindenkori hatalommal muszáj kiegyezni, hiszen a működésük feltétele ez. Úgyhogy az együttműködések és szervezetek, tehát azt lehet tudni, hogy minden szerveződés tart valamelyik oldal valamilyen kapcsolatot, hol erősebbet, hol kevésbé. A nemzetiségi választáson is ezek mentén szerveződnek a szervezetek, és az indulások is, nem tudom itt a kerületben, hogy hány szervezet szokott indulni nemzetiségi megmérettetésen. Kevés. 8 nemzetiségű szervezet van, és ugye a cigány kisebbség ugye az úgy nem nagyon van, tehát, de van, csak ugye nincs megszervezet. Igazából itt a kerületben csak a német kisebbség az, akinek tényleg vannak eseményei. A többiek is mindig üléseznek és próbálkoznak, de régebben itt is egyébként sokkal jobb volt ez az élet. Én emlékszem rá, még 2002 között, amikor szóltam képviselő, akkor gyakorlatilag állandóan volt valami horvátbál, vagy örmény, tehát mindig, főleg a görögök voltak itt olyan erősek, akkor még egy nagyon erős görög diaszpora volt itt, most már ugye ők is kevesebben vannak, ugye kiöregedtek, a fiatalok már nem görögökként élnek, vagy szétszólódtak, nem tudom. Úgyhogy, de hát ez ilyen, itt igazából, ha már ugye, tehát sokat tudsz a fővárosi dolgokról, hogyha fővárosról, te most hogy érzed, amit csinál a mostani fővárosi vezetés, az sikerült lyukba jutatni, ugye a Rézumes Melindával és ebben az ügyben, tehát hogy most akkor egy kicsit elindult egy jobb irányba, ugye most egy csomó kerekasztal van a fővárosban, idősügyi kerekasztal, ilyen munkás, nem tudom milyen, ilyen kerekasztal, romaügyi kerekasztal, nem is tudom, hogy van például. Ugye? De ezt ugye mindjárt létre lehetne hozni, mert ugye sokban nem kerül a kerekasztal, viszont legalább akkor meghalljuk a véleményt. Kicsit közvetlenebbül. Igen, a Romanoker újjászervezése az új elnökséggel az mindenféleképpen egy nagy siker, és a működésén is látszik, hogy hát talán az előző évtizedhez képest talán egy év alatt többet tett, mint az előző regnáló elnök. Úgyhogy ez mindenféleképpen egy nagy fegyvertény és nagy erőlelépés, hogy van egy jól működő, programokat kínáló, fővárosi működtetés alatt álló cigányokért dolgozó kulturális intézmény. Úgyhogy ez abszolút egy sikernek könyvelhető el. Természetesen ezzel nem zártuk le a roma ügyben tehető dolgok sorát, még rengeteg tennivaló van, de ha mondjuk úgy haladunk előre, mint ahogy ebben a ciklusban sikerült egy nagy dolgot, ami a Romanoker jelent rendbe tenni, akkor szerintem biztosan jó úton. Akkor júni 9-én ugye érdemes rákszavazni, és akkor utána a 10-től már fel is lehet állítani. Ugye most is meg lehet tudni, egy évvel a kampányban azért nehezebb, mert akkor mindenki azt hinni, hogy csak a kampány miatt csináljuk. Hát igen, tudni kell, hogy lesz ugye nem csak Európa parlamenti és önkormányzati, hanem nemzetiségi önkormányzati választás is egyben, és itt ugye fővárosi cigány önkormányzatot is választunk listáról, ami nagyban meghatározza akár a fővárossal való együttműködést, akár a Romanokerrel való együttműködés jövőjét is, úgyhogy ebből a szempontból ez nagyon fontos. És akkor végre valami normális együttműködés kialakulhat a főváros és a cigány szervezetek között, és lehet ugye az előző 30 évben néhol jó volt, néhol rossz volt, de aztán itt a végére nagyon kialakult egy ellenállás, ami most valahogy ilyen szétszálltak a lovak, ahogy mondott, de ebben az utolsó évben akkor ez jó hír, mert igazából ugye most akartunk mi is ránézni, hogy mi történt, mert most nyilván az elején még nem kérdezzük meg a Melindát, hogy most akkor mi történt, mert az elején ő is csak nyilván nézelődött, hogy mit csinál, de akkor ezek szerint ez egy sikeresebb történet volt, amin akkor
mondjad, hogy mi az, amit... Megengedem előtte, hogy a romanokkeres dologhoz csak egy-két mondatot, mert nem biztos, hogy mindenki tisztában van azzal, hogy mi ez az intézmény, és akkor nem menjünk el úgy, hogy akár a nézőknek is ez nem tudják, hogy hova kell bemenni. Annyit kell tudni, hogy azért ez egy jó 10-20 évre visszamenő, nem? Tehát az inkább 20 évre visszamenő intézmény, ami még Zsigó Jenő, talán hallottak egy nagy roma aktivistánk és tiszteletreméltó politikusunk, is akár nevezhetjük így, akik megteremtették ezt a romanokkert, és akkor ez egy nagy intézményként működött, több száz hallgatónak meg diáknak adtak ösztöndíjat, volt egy folklórmozgalom, kulturális intézményként működött, voltak például kiadványokat készítettek, tehát volt egy szakmai, akadémiai munkája is akár. Megteremtették a szakmai táborosztatást, tehát egy nagyon sokrétű civil szervezetként működött, amit aztán átvett egy másik vezetés, és amikor én felkerültem Budapestre, én eredetileg Nógrád megyei vagyok, és Borsodban tanultam, és én amikor 2013-ban felköltöztem Budapestre, akkor ebből a romanokkerből már nem sokat láttam. És nem is tudtuk, hogy van, akkor FROK néven működött, Fővárosi Roma Oktatási, Kulturális és Oktatási Központ, aminek mindig csak azt tudtuk, hogy most éppen itt van a székhelye, most ott van a székhelye, van egyébként egy nagy festménygyűjteménye, tehát az is egy nagyon, egyébként egy nagy értéke ennek. Most egyébként a Király utcában van a képekből egy csodálatos kiállítás, és csak azt tudtuk, hogy kallódik ez az érték, nem látunk programokat, nem látunk működést, és ez a fővárosi roma értelmiségnek és civil szervezeteknek egy úgymond, hát igen, egy követelése volt, ezt szerintem joggal mondhatom, mert itt azért nagyon sok egyeztetés volt ebben, hogy ezt a kulturális intézményt állítsák vissza és szervezzék újra. És akkor ugye nyilván az új fővárosi vezetéssel történt egy szakmai megújítás, tehát egy új vezetőt találtak. A jelenlegi vezető szerintem egy nagyon fontos dolog, hogy egy roma nő, tehát hogy egy női vezetőnk van, és kapott egy új intézményt, tehát hogy most a Király utcában van egy új központja, egyébként egy nagyon jó és jól használható és hasznosítható művelődési központ, amiben rendszerint vannak kulturális, oktatási és minden egyéb ifjúsági programok, megmaradt ennek az ösztöndíj része, ez a fejlesztő és szakmai támogatást nyújtó profilja. Úgyhogy igen, ez egy nagyon fontos lépés volt az elmúlt években, és nyilván a fővárosban látunk még sok-sok kezdeményezést, akár a fővárosi roma gyakornoki programmal, ami alapvetően szerintem nagyon jó gyakorlatok, vagy ilyen példák, és nyilván az meg egy másik kérdés, hogy ebből az egész fővárosi struktúrából, vagy döntéshozatalból egyébként hol vannak egyébként a romák, és amit mondtál, tehát hogy van-e platform egyeztetésekre, beleszólásra, a véleményezésre. Szerintem ott csúszunk el egy picit, hogy mindig azt mondja minden vezetés, és ez nem csak főváros, hanem országos szinten is, hogy a nemzetiségi önkormányzat, és az esetben a fővárosi vagy az országos a partner, mert hogy demokráciában, most ez teljesen mindegy, hogy abban vagyunk-e vagy sem, ez egy megválasztott képviselőtestület, tehát nekünk velük kell egyeztetnünk, mondja ezt a mindenkori vezetés és hatalom, és azt mondja közben meg a cigány társadalom, akár a fővárosban, akár országosan, mert gondoljunk csak az országos roma önkormányzatra, meg Farkas Floriánra, meg a Híd a munkavilágába, ugye nem kell ecsetelnem, meg a Dohány utcai székházban történt folyamatos verekedésekre, meg veszekedésekre, hogy nekünk nem ők a képviselőink. És akkor itt van egy konfliktus, a szervezetek, a roma közösség és az intézmények, meg a politikai vezetés között, hogy akkor hogy tudunk mégis jó szakmai, politikai, meg az érdekeink, közös érdekeink mentén kialakítani párbeszédet. Úgyhogy, és szerintem most itt ez egy jó terep arra, hogy mondjuk ezeknek a hiányára, meg mondjuk a lehetőségeiről is beszélgessünk egy picit, mert szerintem az nagyon hiányzik. Tehát, hogy nagyon fontosak az intézmények, tényleg akár a
roma diákok felkarolása, de hogy tényleg egy ilyen politikai reprezentáció és befolyás is legyen, az is szerintem egy borzasztóan fontos része ennek a történetnek. És ugye és szerencse volt a szerencsétlenségben ez a pandémia, mert azért tudtunk ilyen kiváló intézményt viszonylag jó áron megvenni, mert ugye tudod, nagyon sok cég csődbe ment, és az ingatlanok nem volt ára. És akkor, mint tulajdonosi bizottság alelnöke, ugye borzasztóan örültem, hogy rendkívül jó áron vettük ezt a kiváló ingatlant, és ez az ingatlan, ez valami csoda. Tehát ez egy olyan értéket vettünk, hát ha nem lett volna a pandémia, akkor lehet, hogy még mindig keresnénk az épületet egyébként, mert olyan árak voltak, amiket nem tudott az önkormányzat kifizetni, és akkor hirtelen egyszer csak sikerünk volt ebben, és ez mindannyiunknak jó, mert ugye akkor ugye a kisebbségi önkormányzat, meg a civil szervezetnek, a románokárnak is lett egy jó helye, ami használható és hasznos, és ez szerintem hosszú távon is jó. Tehát ez nem olyan megoldás, hogy most akkor 3 évig de jót el leszünk, és akkor találjunk ki, hanem ez hosszú távon megoldotta a problémákat. És akkor Amina, mi a következő kérdésünk? Én túlmennék egy kicsit ezen a képviselet kérdésen, és inkább arra helyezném a hangsúlyt, hogy az Európai Parlament ugye számára ez egy nagyon kiemelt kérdés, és ennek érdekében számos intézkedést is tett. Gondolok itt arra, hogy a roma gyerekeket beiskolázta, az egészségügyet fejlesztette, illetve tisztességes és nem szegregált lakhatási intézkedéseket is hoz. És nekem az lenne a kérdésem, hogy szerintetek ezekben a kérdésekben mennyit javított a főváros, javult a helyzet, hogyha nem, akkor miért nem, és hogy néz ki az országos szinten. Beszéljünk az országosról. Országos szinten ugye onnan indulhatunk, hogy igen, nyilván van az uniónak az egy, szerintem sok szempontból vannak vállalásai, de van egy kifejezett konkrét a roma stratégia, ami 2011 óta van már, és most 30-ig van a következő ciklusa ennek. És ugye pont az emlegetett Farkas Flóriánhoz köthető, szintén egy ilyen már az uniós stratégiához is köthető forrás, ugye a Híd a munkavilágában, ahol 1,6 milliárd forintot kellett visszafizetni, és egyébként 2,3 milliárd forint tűnt el, amiben egyébként a foglalkoztatással kellett volna foglalkozni, meg a felzárkóztatással, esélyteremtéssel. Tehát itt voltak luxusautókat, vagy igen, sok más fontos dologra ment. Nyilván én ezt nem szeretném csak a romákon elverni, szerintem ebben a kormányunknak is jó nagy része volt, tehát hogy ez egy ebből a szempontból szerintem nagyon jól megmutatja, hogy hogyan gondolkodik a jelenlegi kormány a romákról, tehát hogy a források, amik vannak, azok, és ebben az a szívfájdalom, hogy soha ennyi pénz nem fog jönni már az unióból roma felzárkóztatásra, vagy roma inklúzióra. És miközben azt láttuk, azt látjuk, hogy egyre nagyobb a szegregáció és a szegregált oktatás, és Magyarország ellen egyébként számos kötelezettségszegési eljárás van ebben. Amikor ugye megnyerünk egy pert, és azt tudjuk mondani, mint például Gyöngyöspata kapcsán, hogy már pedig törvénytelen a szegregáció, akkor ezt a kormány nagyon csúnyán visszafordította, biztosan hallottak erről aki, hogy nehogy már kikecsöl, majd az is pénzt kapjon, tehát hogy még meg is lettek alázva ezek a családok és ezek a gyerekek, akiknél ugye bebizonyosodott az, hogy ők szegregált oktatásban tanultak. Tehát egy kicsit olyan, hogy úgy a perifériára vannak szorítva a romák, de egyébként már nem csak a romák, tehát hogy ez nagyon sok nem romát is ugyanúgy érint. Úgyhogy országos szinten olyan nagyon nem állunk jól ebben. A főváros az nyilván egy nagyon más terep, mert nagyon más egyébként az életszínvonala az embereknek. Nyilván ez is kerületenként, meg kerületrészenként változik. Azért láttunk számos olyan kezdeményezést, aminek az volt a cél, vagy az a célja most is, hogy a lakhatásban segítsen fiatal párokat például, vagy egyébként egyedülálló, nehéz körülmények közül kikerülő családokat, meg fiatalokat, tehát hogy vannak szintén jó kezdeményezések, akár a támogatlak program, ami szintén egy fővárosi kezdeményezés, tehát hogy egy-egy szintén jó gyakorlatokat be tudunk mutatni, meg kerületi szinten is látunk számos ilyen dolgot.
Szerintem itt megint az van, hogy azért, és ezt te biztos jobban tudod, hogy a főváros sincs annyira, tehát hogy nem az van, így korlátlanok a lehetőségei egy kerületnek vagy egy fővárosnak, hanem ilyen nagyon függési viszonyok vannak, vagy hogy az van, hogy most 20 lakást fel tudunk újítani, amit szociális bérlakásként aztán továbbadunk, de hogy így kb. Eddig ér a kezünk. És hogy szerintem nagyon fontosak ezek a kezdeményezések, egyébként nagyon fontos az, hogy van egy unió, ahova tudnak fordulni a romák is, és fordultak az elmúlt években nagyon sokszor, főként az oktatási szegregáció kapcsán. Az egy másik dolog, hogy mennyire kikényszeríthetőek az eredmények, de ettől függetlenül ez egy nagyon fontos, sokszor egy ilyen mentőrnek tűnik már itt a igen, mert ugye az a nehéz, hogy azok a kerületekben van sok roma, amelyek szegényebbek, és ugye a budai kerületek gazdagabbak, és igazából, tehát ugye itt azért nincsen ilyen probléma, mert úgy megoldjuk, mert itt kicsi a probléma, de hogyha mondjuk a kőbányai cigányság helyzetét kéne megoldani Budán, akkor az, de biztos, hogy így se tudnánk megoldani, nincs annyi pénz. Ezért kell a felső önkormányzat ahhoz, hogy ezeket a pénzeket valahogy a kerületekkel együttműködve, tehát ezért rossz ez a nagyon szegregált helyzet, ugye, hogy a kerületek külön vannak teljesen, a főváros is külön van, és nincsenek együttes programok, amiben voltak kezdeményezések, de az összes kerület azért mindig a saját maga felé hajlott a kezet, tehát amikor voltak ez a szolidaritás napok, hogy legyen egy közös. Tehát mondjuk, ugye amire most szóba került, van ez a kelenföldi kollégium, ami a miénk, és 9 milliárdért akarjuk eladni, hogy miért nem csinálunk belőle lakásokat. Hát például ugye akkor tud ember lakást csinálni, hogyha minden 23 kerület azt mondaná, hogy igen, akkor ez egy közös program, és akkor közösen adjuk oda a lakásokat ilyen és ilyen arányban, és ilyen, mert azt, hogy mi most itt fogunk 40 szociális bérlakást majd a Böszörményi út megvalósítása után megépíteni, hát ugye azért 40 bérlakást nálunk rohadt sok, és tulajdonképpen még már azon gondolkodtam, hogy lehet, hogy nem is tudjuk 40-et odaadni szociálisan rászolni, nincs ma annyi. Itt a kerületben összességében, mert már mindenki kapott a kerületben, aki szociálisan rászól, megépítettük ugye a Fecskeházat, ami szintén a DK-nak volt az eredmény. Tudjátok, ezután, amikor akartak munkásszámot csinálni, és mi pedig, vagy alkotás után, igen. És ebből is gyakorlatilag egy jó projekt lett, és most itt a dolgozók kapják lakásokat. De hát nyilván ez egy fővárosi program tud lenni, hogy hova építünk. Ugye például ugye a Rákos, a Mini-Dubaj rendező is, tehát nyilván ott is lakásokat is kell majd építeni, és ebbe nyilván egy főváros kormány együttműködésre van szükség, aminek egy kicsit jobban kell majd működni a következő 5 évben, de én azt gondolom, hogy erre lesz lehetőség. Tehát nem lehet ez a háborús állapot végig, és akkor ebben nyilván partnernak kell mindenkinek lenni, hogy igen. És akkor talán ez tud segíteni. Meg kerületi szinten látunk nagyon jó gyakorlatokat, meg jó példákat, amiket meg kell nézni, hogy hogyan tudunk jól fővárosi. Igen, és az a baj, hogy a főváros mindig nem azért adaptálja, mert mindig amikor a kerületi, tehát mondja a kerület, a főváros biztos, hogy adunk havi 20 000 forint szociális támogatást, és akkor ugye föláll valamelyik kerület, mi havi 60-at adunk. És akkor a főváros meg, hát 400 milliót elköltöttünk, és őnek is 400 millió egyébként a 60 000. Csak ugye mi fővárosi szinten, csak hát ugye mi 20 000 tudunk adni, meg 60-at. Igen. És akkor innentől kezdve ugye ez nagyon, nagyon hülyén működik, hogy ezek a rendszereket nem hangoljuk össze. És ezért volt jó ez a románokra előtt, hogy végre itt egy központi, tényleg összefogással megalakult, mindenki egyetértett vele. Ugye ezzel egyben szerintem jó kezdeményezések vannak, és ebbe ki fog alakulni egy normális összefogás. Hát nyilván a 9-e után azért más utakra kell leveznünk, nagyon sok mindenben. Tehát az a főváros nem elég gyakorlatilag ide, tehát oda kormány intézkedések kellenek. Tehát a 2010 után érkezett források, amik kifejezetten felcímkézve cigányok felzárkóztatására érkezett, több mint 8 milliárd forint, és azt úgy kell elképzelni, hogy ebből a 8 milliárdból nem sikerült egyetlen olyan munkaerőt sem kiképezni, aki el tudott volna helyezkedni a piacon. Abból a tudásból, amit megszereztek, tehát igazából a romákhoz nem érkeztek meg ezek a pénzek, és nagyon jó, hogy a fővárosnak van a fővárosban olyan programja, ami mondjuk a tanulást segíti.
de ugye egy 100 000, illetve egyes felmérések szerint akár 200 000-es roma közösség is él a fővárosban, és ahhoz, hogy a tanítlapprogram pedig 30-40 diáknak kínál lehetőséget, ami pont 30-40-nel több, mint a nulla, tehát nagyon, nagyon jó, hogy van ilyen, de ennél több kell. Tehát ezt bővíteni kell, és valószínűleg kormány segítséget ebben nem fogunk tudni kapni. Tehát itt ez fővárosi feladat lesz, mert a kormány így elengedte ezt a dolgot. Hát ugye itt nyilván a lakásügynökség ugye még kicsit késéssel, de megalakult a fővárosban, úgyhogy szerintem 5 év késéssel alakult konkrétan. És ez az én hibám is, bocsánat, tehát ugye én is készesen vagyok. Majd elverjük rajta. De azt mondom, hogy ezt létre kellett volna hozni, nagyon, én nem tudom, tehát ha én lettem volna főpolgárosok, már rég tényleg nem. Ezt garantálhatom, mert ugye sokat nem kérek, mert hát ugye nem lettem főpolgárosok. Úgyhogy nem tudjátok rajtam leverni. Igen, de a lakásügynökség például pont erre találtuk ki, tehát a végére az összes ügyben, ugye itt az van, hogy a bizalom hiányzik. Tehát például, hogyha a gyámügyből kerül ugye sok roma gyerek, pénzük is van, mert ugye kapnak nem tudom hány évig még segítséget, hogy ki tudják fizetni az albérletet, de ugye maga a bérbeadó, a magánbérbeadó a romáknak nem adja sokszor oda. Tehát én borzasztó sok ilyen romával találkoztam, hogy van munkahelye, mit tudom, itt dolgoznak, teljesen normális, ki is tudja fizetni az albérletet, de amikor elmegy oda, hogy romaként ki akar venni, akkor nem mindig adja ki. És a lakásügynökség ugye ebben jó, hogy megvan az a bizalom, hogy mi bérbe vesszük az embertől a lakást, a főváros adja bérbe, ugye mi felelünk azért, hogy ki legyen fizetve, és akkor ez is nyilván segítség lesz pont azoknak, akiknek sokkal nehezebb akár ilyen roma gyerekeknek, és egyszerűen nekem a szívem szakad meg, amikor látom, hogy tényleg dolgos munkahelyen vagy 3 helyen dolgozik, neveli a gyerekeket, és egyszerűen attól szenved, hogy nem tud egy normális helyen lakni, mert van, ahol olyan drága az albérlet, hogy lehetetlen megfizetni, máshol meg ugye nem adják oda neki, és akkor nyilván elveszik egy csomó ilyen dolog, mert nem tudom, most a 24.hu-ban jelent meg egyébként ugye a bicskei gyerekbántalmazásról az egyik, és szívszaggató, hogy 6 éves koráig normális közegben van, a kislány fejlődik, majd utána átkerül ebbe az otthonba, és hogy félre nevelték a gyereket. Tehát addig semmi baj nem volt, tök normális volt, és utána pedig nem bántott már vele emberként. És ez nyilván magának ennek az egész rendszernek is a hibája, hogy mi történik azzal a gyerekkel. Tehát, hogy miért engedi meg egy többségi társadalom, hogy egyszerűen félresítanak életek. Csak amiatt, mert a rendszer maga, és akkor mi volt a konklúzió? Hát a pedofilok meg a perverzek ide mennek, mert itt alacsony a fizetés, és akkor olvasott, hogy micsoda, hogy a tanárok, nevelők között, hogy azért vannak ott is szegények, még örüljünk neki, hogy a pedofilok meg a perverzek elmennek nevelőnek. És akkor én ezeket tényleg nem értem. Tehát, és a cigányokat ugye hatványozottan érintheti ez a gyűlölködés, ugye az elmúlt évek gyűlölködő politikája, odáig például lakáshirdetéseknél van sokszor olyan, hogy kisállattal nem költözhető, és cigányoknak sem, tehát már egy szinten kezelik a két dolgot. Úgyhogy sokszor a telefonban mondja. Persze, a leggyorsabb az, hogy a telefonban ezt kell intézni, akkor megspórol magának az ember egy felesleges utat. Úgyhogy az elmúlt évek politikája ez hatványozottan rányomta a bélyegét. Előtte sem volt azért teljesen rendben a dolog, de ez az utóbbi években ez rendkívül felerősödött. Egyébként azt érezzük a politikában is, tehát hogy ilyen szembenállás választópolgárok, tehát amik történnek mondjuk kitelepüléseknél megint, tehát már nagyon régen volt. Tehát 2002-ben tényleg volt egy ilyen erős gyűlöletpolitika, azt is ugye az Orbán csinálta itt nálunk, igen, amikor volt, és utána tényleg fölrúgták, azért meg leköpték az aktivistákat, de utána ez elmúlt, és most megint az van, hogy egyszerűen már verekedésig folyul, és hát ugye nyilván a Bajár Zsolt, ezt nem tudom, most el, hogy azt mondja, hogy örüljön neki, hogy az orosz Anna meg a Vedő, hogy nem kaptak egy pofont, amikor elmentek a rendezvényére, és hát azért van egy felelőssége egy embernek, aki írástudó, nem? Hogy nem mondok ilyet, hanem azt mondom, hogy kihívom őket, hogy gyertek ide. Hát
És azt mondja, és tényleg egy norma lett az, hogy még jó, hogy nem kaptak egy pofont, minek jött ide? Hát, de hova jutott ez a világ? Tehát, ugye? Meg hogy a KND-t fölmentjük, mert hát ez olyan jó ember volt, rendes református, akkor biztos nem csinált olyan. És akkor kiderül, hogy dehogy nem. Még most, hogy fölmentettük, most is 5000 forint. Tehát gondoljatok bele, hogy... Vagy 6000 forint. Hát, Meg egy doboz és akkor... És föl sem fogja, hogy mit csinál. Tehát én nem értem. Igen, de érted, és akkor így kezel egy embert, akinek amúgy 1000 traumája van, biztos, hogy lehet, hogy gyógyszerfüggő, lehet, hogy kábítószerfüggő, teljesen mindegy, de ő miatt lett gyakorlatilag, hogy nem tudta kiemelni. Úgyhogy, Igen. és ebben én tényleg egyetlen, hogy egyszerűen az Orbánnak ez a gyűlölködése, ez borzasztó sokat, mert ez már ilyen szinten is azt mondja, hogy igen, az egy normális dolog, hogy pofán vágok valakit, mert ugye nem értek vele egyet, vagy nem tetszik, vagy ilyen szempontból azért örülhettünk egy darabig, mert a cigányok azért mindig céltáblák, de volt egy kis időszak, amikor csak a második helyre szorultunk, mert a migránsok megelőztek minket, akkor azokat kellett gyűlölni, akkor egy picit nem gyűlöltük a cigányokat, de aztán ezt az ütőkártyát folyamatosan elő lehet venni, mert a migránsok, a Soros, a Gyurcsány és a cigányok azok mindig ott helyen azok ott vannak, akik tehetnek mindenről, és akiken le lehet verni. Igen, és egyébként az érdekes, hogy amikor én elkezdtem ezzel foglalkozni, hogy mit lehet csinálni. És akkor kaptunk egy amerikai kongresszusi anyagot, 40 oldal, és utána 200 oldal melléklet, hogy akkor hogyan integrálták ugye a feketéket a rendszerbe, és gyakorlatilag ugyanezek a problémák. Tehát ez nem cigány probléma, hanem a feketéknek ugyanez volt. Ugyanezeket írták be az amerikai kongresszusi anyagban, hogy mit kellett csinálni, hogyan kell, felzárkóztatási program. Tehát mintha azt írták volna, hogy mi itt Magyarországon mit csináljunk a cigány felzárkóztatási programban. Tehát nincsenek újdonságok ebben, és ahelyett, hogy ebben az irányba mennénk, hogy tényleg nem is lenne ez kérdés tulajdonképpen, nem szabad, hogy kérdést legyen, hogy most miért kell egy romát fölzárkóztatni? Hát az ugyanolyan ember, mint a másik, föl van zárkóztatva, eljár kell iskolába, és nem kéne különbséget tenni, hogy Norvégiában volt egyébként egy ilyen sztori, hogy ott vannak ezek a inuitok, és nem szabad mondani. Tehát például mentünk, és akkor mentünk egy ilyen autóval, vittek bennünket, ugye parlamenti küldöttségről, és akkor mondták, hogy hát itt nem szabad mondani, hogy ki milyen nemzetiségű, és a csajon látszott, hogy ő inuit. Mert ugye nagyon evidens, és ugye, hát például ugye nem kell mondani, és nem is tudjuk senkire, hogy itt ki milyen, hogy inuit vagy nem inuit, mert nálunk ilyen nincsen. És nem szabad mondani se, tehát semmi, meg se lehet jegyezni. Hát ez is egy picit ilyen, hogy van például, hogy ilyen Franciaország sem igen. nincsenek kisebbségek, azon meg egy csomó van, és mégis kiközösíti, szóval hogy ez, igen. Tehát hiába, tehát a borzasztó, hogy, és Norvégia ugye az egy gazdag ország, tehát ott tényleg aztán mindenre van pénz, tehát hihetetlen, és ott is ugye ez probléma, hogy és a magát inuitnak valló tolmács, ugye mert ő volt a norvég-angol tolmács, ő is, ugye ez fontos probléma, hogy megjegyezze a parlamenti képviselőket ugye a több országból, mert ez egy ilyen NATO közgyűlés volt, és akkor ott, hogy hát ezzel foglalkozni kell, és hogy itt Norvégiában ezt így oldjuk, mert nem beszélünk róla. Igen, de nálunk talán ez nem megoldható. Szerintem inkább az asszimiláció helyett az integráció az, ami inkább, mert talán Péli Tamás mondta, hogy két aranypánt van a homlokomon, az egyik a magyarságom, a másik a cigányságom, és egyikről sem vagyok hajlandó lemondani. Tehát amellett, hogy én magyar vagyok, én büszke cigány is vagyok, és nem szeretnék a cigány kultúráról, és nem is fogok lemondani. Tehát én büszkén vallom azt, hogy cigány is vagyok, és magyar is. Ha mondják ezt, akkor nekem semmi baj ezzel. Hát igen, de ez nem a normális, tudod, hogy egyszerűen... Mert tulajdonképpen, ugye persze... Tehát ennyire különbözőek a kultúrák, hogy az inuitoknál meg... De mindenkinek van egy kultúrája, tehát ugye bárki, tehát gyakorlatilag a családok között is, tehát mit hozol otthonról, és senki nem kérdezi meg, hogy most ti mit énekeltetek, vagy a karácsonyt, vagy mit ünnepeltek, vagy miért ünneplitek, vagy hogy ünneplitek, vagy mi az, ami nálatok lehet, hogy van-e nálatok húsvét, vagy nincsen, vagy... Hát ha sztereotípiákban gondolkodunk, akkor nálunk a 100 tagú muzsikát. Ugye? Ugye? Hát, tehát a cigányzenét mindenki szereti. Tehát ugye az a furcsa, hogy ez hogy jutott el oda, hogy pofozzuk egymást ezért, meg azért, meg azért. Ugye most a Bajer Zsolt tesznek csak a bocskos komcsikat,
meg a kétfarkú kutyapárt egyébként, mert múltkor volt egy olyan aláírás, hogy ezeket a moslék ellenzéket tapossuk el, mint kétfarkú kutyapárt. A 12. kerületben volt egy ilyen hozzászólás. Ez itt nálatok van? Igen, hát mert ugye most a kétfarkúval van egy kis vita, hogy most mi legyen, és akkor az egyik azt mondja, hogy jól tettétek, Gergő, hogy nem mentetek be, mert a moslék ellenzék. És akkor néztem, hogy mi a különbség az a párt, aki ugye megállapodik mondjuk a Momentumban, hogy a DK-t meg az összes többi pártot kizárja a megállapodásból, meg mi közöttünk, tehát most akkor mi miért vagyunk moslékok, meg milyen erkölcsi magaslatról, tegnap volt is ebből egy kis vitánk az erkölcsi magaslatokról, hogy mondták, hogy ne beszéljetek mi erkölcsi magaslatról, hogy ki akartatok zárni más pártokat. Mondom, nekünk DK-soknak ez sose jut el, hogy olyan demokraták vagyunk, mondták. De mondom, figyelj, ti itt vagytok? Mondom, én nem tudok elképzelni olyan tárgyalást a kerületben, hogy nem hívok meg minden pártot. De tényleg én hívtam meg, mert a Momentum is kiválogatta, hogy hát ez nem kell, az nem kell. Én meg felhívtam mindenkit, hogy mindenki jöjjön el. Hát figyelj, együtt kell indulni, de nem, nekik eszükbe se jut, és mi vagyunk a moslék, a DK, ugye ez a mocsok DK. Szóval ilyen barátok vannak, nem is kellene. Pedig olyan, és a pártok között pedig itt barátság van tulajdonképpen, kivéve a kétfarkú nevű kutyapártot, akik persze nem tudjuk, mert ugye vannak ketten, a Szuzi meg a Gergő, de ki tudja, tehát hogy miért ilyen ellenségesek mondjuk a DK-val, ezt nem is értem. De miért pont a DK-val, miért nem mással? Vagy senkivel Az sem. ellenzéki oldalon a DK legerősebb, és talán őt kell ütni. Na jó, de hát akkor meg miért gondolja valaki azt, hogy akkor külön indulok, ugye? Mert, hogy a DK nélkül, nem kell nekünk a DK. És akkor ugye lenyilatkozzák, hogy a Gergő azt gondolta, hogy majd a DK-t bezsarolja. És akkor az ember olvassa és nem érti. Ez hogy van? Hogy azon gondolkodik egy demokratikus párt, hogy bezsarolom a másikat. Tehát nem azért, hogy megpróbálok tárgyalni, nem jön össze, és akkor megpróbálok valamit állni, hogy hogyan tudok megállapodni, hanem már az első gondolata az a kétfarkú kutyapártnak, aki állítok a tiszta meg az erkölcsi magasság, hogy erről van szó, hogy bezsarolom. Mert ugye bennünket nem hívtak egyeztetni meg ilyenek. Tehát semmi. Úgyhogy ugye van ilyen, tehát ugye... Ismerősek. Tehát ugye tulajdonképpen ez ugyanolyan, csak azért mondom, mint a romákat ugyanígy, mi is ilyen kisebbségbe szorítani akarják az egyik pártot. Tehát ugyanezt történik minden szinten. És, tehát nincs különbség, tehát a gondolkodás az valahogy így benne van a fejükben. Hogy... Hát igen, most talán egy ilyen korszakot élünk, hogy valakit mindig utálni kell, vagy egy ilyen... Igen. Van egyébként egy nagyon bezárkózás is, tehát, de hogy ez nem véletlen, tehát nem véletlenül van ma ennyi mély szegény ember. Tehát, hogy és nem véletlenül mondom, hogy mély szegény, mert már nincs ez a tisztes szegénység, mint mondjuk a mi nagyszüleink, akik azért olyan nem volt, hogy ne lett volna legalább egy tányérétel minden nap az asztalon. Tehát, hogy ezek ilyen nagyon tudatos dolgok. Hát most csak megnézzük a romák arányát, hát ma a romák több mint fele tényleg súlyos szegénységben. És ez azért nem volt a rendszerváltás előtt sem, meg utána sem. Tehát, hogy azért aki akart, azt tudott dolgozni, és akkor most nagyon sok mindenbe bele tudnánk menni, hogy a külföldi munkavállalók, ugye a külföldre hozott munkavállalók, akik nyilván, amikor aztán nem, és ebből se szabad roma ügyet csinálni, de hogy azért nagyon sok olyan gyár van, ahol kifejezetten a romákat szorítja ki ez a munkából, és hát nyilván szerintem minden rendszernek, vagy a fővárosnak is, meg minden kerületnek, amit ugye a demokratikus koalíció is képvisel, a szociáldemokráciával mindig azt kell néznie, hogy egy kerületben is, akár amit ti is csináltok, meg országosan és fővárosi szinten is, hogyan tudom az esélyeket kiegyenlíteni, mert ma az van, hogy olyan szinten mély a szakadék ember és ember között, társadalom, tehát hogy vannak, akik itt vannak, és vannak, akik itt. És ma már ilyen középosztály nem is nagyon van. Tehát, hogy a romáknál aztán meg tényleg maximálisan, ha el is tűnt volna. Úgyhogy minden szempontból az a jó, hogyha... És mondják, hogy minek a pozitív diszkrimináció, ugye ezt is nagyon sokszor elhozza mindenki. Tehát nem pozitív diszkriminációnak kell ezt tekinteni, azt gondolom, hogy vannak helyzetek, amivel szükség van rá. És ez nem csak a romákra vonatkozik, ugyanúgy, hogy a nőkre, vagy bármelyik más esetben is. Hogy tényleg nézzük meg azt, hogy hogyan tudjuk egyenlő esélyekre hozni az embereket, és ebben a nyugati államok egyébként egész jók, úgyhogy... Tehát van mit tanulni. Van, igen. És igazából
Meg erre mondjuk jó programunk is van, tehát hogy azért igen, így... meg most ugye pénz is van rá, tehát csak valamiért mégis itt mi mindig lemaradunk ezekben a dologban, és ugye mindig kerestük, ugye még a 2015-i kormányoknál is, hogy akkor évi 20 milliárd ment a roma felzárkóztatásra, hogy akkor irtózatosan nagy pénz volt, és egyszerűen a végére nem történt semmi, tehát eltűnt a pénz. És nem jutott el oda, ahova nem, igen, és pedig az egy nagy összeg volt, és akkor se értettem, hát, hogy ez hogy lehet. És azóta se változott, ugye, mert ugye az Orbánéknál meg teljesen elmozdult dolog, hogy tudom megvenni azt a részt a cigányságon, aki ránk szavaz, és szó sincs róla, hogy pozitív diszkriminációval megoldjuk akár ezt a kérdést, és nem megy előre az egész dolog, és közben meg ugye szítják a gyűlöletet, tehát hogy még véletlenül se tudjuk normálisan élni ebbe az országban. És azt hogy látjátok, hogy mondjuk egy kiváló Dobrev Árnyék kormány az mit tud ebbe tenni? Mert most tételezzük fel, hogy 24-ben ugye most megnyerjük a fővárosi önkormányzatot, amire van 89% esélyünk, hogy megnyerjük, és utána 26-ban meg ugye van esélyünk kormányt is váltani, hogy akkor mégis mit tudunk. Tehát ugye most beszéltük, hogy akkor lesz roma keretasztal a fővárosban, ezt akkor meg is beszéltük, tehát akkor június 10-én elkezdjük ezt szervezni, azonnal, ahogy behajtjátok, és akkor utána mit tegyünk, tehát mi legyen, amit lehetne. Te vagy a kormány oldalról. Nyilván egy ilyen darásfészekben vagyunk, tehát hogy ahol minden probléma összeér. Szerintem az, ugye mindig azt mondjuk, és szerintem ha hosszú évek óta, most lassan 14 éve azt mondjuk, hogy lehet, hogy van egy-egy jó program, de a legfontosabb, és ami mindig hiányzott, az a valódi politikai akarat. Tehát, hogyha az elmúlt 14 évben ez a kormány akarta volna azt, hogy a romáknak jobb legyen, akkor jobb lett volna, mert minden adott volt hozzá. És ugye ami a legfontosabb, mint az előbb is mondtam, hogy az azért nagyon fontos, és egy óriási változás, hogy hogyan áll egy kormány a lakosaihoz, és kifejezetten a roma közösséghez is. És azt szerintem borzasztóan fontos ma kimondani, és nagyon sajnálom, hogy ezt ki kell mondani, hogy egyenértékű magyar állampolgárokként tekint rá, és ezt közvetíti. Tehát, hogy ha ma ott tartunk, hogy ezt ki kell mondanunk, hogy a romák Magyarország egyenértékű magyar állampolgárai, akiknek ugyanolyan jogaik vannak mindenben, mint bárki másnak ebben az országban, és igaz ez bármelyik másik kisebbségre is egyébként. És azt gondolom, hogy ebből indulunk ki, és minden egyes intézkedést ekköré építünk, akkor azt gondolom, hogy az csak változást hozhat ezeknek az embereknek az életébe. Hogyha nyilván azt azért te nagyon jól tudod, hogy azért ezek a DK-s megbeszélés, meg árnyékkormányülések azért azok úgy működnek, hogy itt tényleg minden mögé van költségvetés is csoportosítva. Tehát, hogy például most is a gyermekvédelemnél azt azért nagyon jól láthattuk, hogy az árnyékkormány azt is kiszámolta, hogyha mondjuk a rogáni propagandából kivesszük azokat a milliárdokat, amik benne vannak, abból mondjuk hány pedagógus bérét lehet rendezni, akár a szegregált iskolákban is, hogy hogyan lehet mondjuk egy lezüllesztett iskolát versenyképessé átalakítani. Tehát, hogy ezekre vannak kidolgozott szakmai programok, költségvetéssel, akarattal, vízióval és szakemberekkel mögötte is. És ez a legfontosabb. És akkor végre nem az lesz, hogy tényleg ezek a közösségi médiában is folyamatosan az arcunkba jövő, meg mindenhol az egymást lejárató borzalmak jönnek, hanem az emberekre tudunk fókuszálni. És még hány ilyen történet van, hogy egyébként ma is hány 10 milliárdok mennek el percenként, meg milliók az Orbánt kiszolgáló rendszernek, miközben azok, ha az emberekre lennének fordítva, és amit mondtál az első kérdésben, hogy hogyan tudjuk megfelelőbbé tenni a lakhatást, és akkor nem csak, tehát hogy akkor itt tényleg egy ilyen szélesebb körben tudunk gondolkodni, úgyhogy ezt szerintem mindannyian borzasztóan várjuk, hogy azok a lépések, amik ott vannak, azokat meg tudjuk valósítani.
És most nincs nálunk a kiadvány, de biztos itt van körülöttetek, tehát hogy azért itt nagyon alaposan ki van dolgozva az ELMI kormány első 25 lépése, ami az oktatástól az egészségügyen át. És ha ma beszélgetünk egy roma emberrel, semmiben nem különbözik, mint a nem cigány emberektől egyébként, és ha meg fogjuk kérdezni, hogy mi a legnagyobb problémája, akkor azt fogja mondani, hogy az egészségügyi ellátás, hogy nem tudok elmenni orvoshoz, hogy nem tudom elvinni a gyerekemet az orvoshoz, és egyébként az elmúlt pár hónapban a nagy influenza járványban hány olyan történetet láttunk, hogy gyerekek haltak meg, mert a mentőben, mert nem volt orvos, aki ellássa, nem volt ellátórendszer, szóval hogy az ilyen borzalmakat egyszerűen, és az ilyen tragédiákat maximálisan meg kell szüntetnünk, és azért tehát feladat az lesz bőven. Igen, és ugye nyilván az, hogy megyünk az elit ellátásba, ugye az egészségügyben, meg az oktatásban, és ez borzasztó, tehát amit nálunk is volt, hogy ugye a Tamási ellen nem azért kellett küzdeni, hogy áthagyja a Gábor Dénes, mert az rosszabb lesz, vagy, hanem egyszerűen semmi biztosíték nincs arra, hogy utána nem egy elit gimnázium lesz belőle, és nem fog bejutni mondjuk a szegényebb 12. kerületi, hogyha csak ezt mondanám, mert és egy idő után ugye az elit gimnázium kitermeli a saját közönségét, vagy aki ki tudja fizetni, és utána aztán a végén úgy eltűnik az oktatás, és akkor marad a resztlő. Hogy akkor még, és ugye az újra termeli, hogy még a szegénységet, még rosszabb lesz, tehát aki szegény sorba születik, az nem fog tudni kijutni a szegény sorba. Sok intézmény spontán szegregátummá vált, pont az ilyen abszolút igen, és ugye és erre az Orbánék nem figyelnek, mert most, hogyha jó indulaton nézem, akkor ők jó oktatást akarnak, csak nem veszik észre, hogy ezzel kizárják. Tehát, hogy tényleg... Hát nem tudom, tehát most én persze nyilván fel lehet tételezni, hogy mindegyik fideszes gonosz, de akkor mi ugyannak vagyunk, mint ők. Én nem tételezem fel mindegyikről. Biztos van olyan, aki ezt tudja, de én azt gondolom, hogy van köztük is olyan, aki mondjuk a Pokorni, aki most már ugye nem indul, azért ő nem szeretné, hogy így legyen, és ő például nem úgy gondolkodik, és mégis egyszerűen a politikai hatalmi gondolkodás ugye átírja ezt, mert az a lényeg, hogy az ő fideszes szavazóik azok bejussanak, és akkor majd azok újra termelődjenek, és egyébként, hogy tönkreteszik az országot, az egy ilyen másodlagos kár tulajdonképpen, hogy nem kell, és utána nem oldják meg a problémát. És meg mindig ilyen büntetésekkel kompenzál, hogy például most is volt egy ilyen a szegregátumot felszámoló javaslat, hogy akkor, ha nem tudom, és nem fogom visszaidézni már pontosan a számokat, de hogyha 20% felett van a roma tanulók száma, a megadott, az arányai, a település arányaihoz képest, tehát fele-fele arányban kellene lenni a roma-nem roma tanulóknak, ha ahhoz képest 20%-kal több a roma tanulók aránya, akkor meg fogja vonni az iskola költségvetéséből egy bizonyos részt. Nem az történik, hogy azt kérdezi, hogy mit tudok tenni, miben tudok segíteni, ösztönözni, támogatni szakmailag, programokkal, sokszínűséggel, inkluzióval, bármivel, tehát nagyon sokszor tudni. Nem, ha ezt nem teljesítitek, megvonom a költségvetést, és így, és úgy, és akkor ti lesz, majd tudom mutatni, hogy ti vagytok a gonoszok, és ez csak a ti hibátok, és le tudom magamról söpörni. Tehát, hogy mindenben ez a büntetés, megbüntetlek, ha nem csinálod úgy, ahogy egyébként kellene. Ugye mindenben ez a nagyon negatív, bántó, vádló dolog jön elő, és így nem fogunk tudni. És ugyanezek vannak ugye az iskolákkal is, hogy jó, hát aztán nem tetszik, akkor bekebelezem, megveszem, én magam alá vonom, és majd én megmondom, hogy te hogy csinálod. Szóval, és akkor nem jutott be oda senki, mert ugye itt a pedofil ügyben, ami borzasztó dolog, ott is ugye, hogy büntetési tételt meg kell emelni. De hát attól még, hogy akit elkapnak, mondjuk az 40 évre van lecsukva, attól még a másik 15, akit nem kapnak el. Ugye az a baj, hogy a másik 15-öt nem kapják ebben a büntetéssel, az a büntetés, akkor nincs gond, hanem azzal van a gond, hogy ha elkapják, akkor marra egy büntetés, de most nem fél visszatartani. És hány ilyen sztori van, nem? Hát csak az utóbbi időben. És hogy átsiklottunk felette egyébként, hát például hogyha még fel is mentik. Igen, az a másik, hogy a kormány egyébként nagyon büszke a roma szakkollégiumaira, ami egyfelől lehetne egy jó rendszer, csak ugye azzal is az a baj, hogy borzasztóan kevés ösztöndíjat kapnak a hallgatók. Tehát, hogy egész egyszerűen nem tudom hány másik programban kell részt venni, vagy dolgozni, hogy
meg tudjon élni egy hónapban, ki tudja fizetni a szállását. Akkor nem biztos, hogy csak romák vannak, mert ugye az is kérdés, hogy ki a roma. Igen, igen. Ja, hogy, tehát hogy még ebben is van, hogy nem is roma, de valaki jó kis szakkollégium, akkor... Hát igen, meg az sem biztos, hogy jó, hogy a romák csak mindig egy blokkban, tehát hogy ez megint ugye ugyanazt a kérdést veti fel, de hogy itt azért kiderült, hogy a Roma Keresztény Szakkollégiumi Hálózat vezetője, a Kocsis Fülöp is mentegette pont az eszatját, azt is nem tudom, hogy követték-e, de érdemes utána olvasni. Hát az is egy nagyon morálisan ilyen megdöbbentő történet, és akkor így ezekben az a legborzasztóbb szerintem, hogy a Kocsis Fülöp még a nyilatkozataiban el is mondja, hogy hát biztos az történt, hogy ez a család már nem kapott több támogatást az eszatjától. Ugye itt az anyuka egyébként a Szabad Európán adott egy nagy nyilatkozatot arcával, szerintem nagyon bátran és borzasztóan bátrak ezek a nők és szülők, akik ebbe beleállnak, és tényleg minden elismerésem az övéjük, mert azért ők biztos, hogy kaptak ám hideget, meleget a kis településeiken otthon. És még ő azt nyilatkozta korábban, mentegetve az eszatját, hogy hát mert biztos nem kapták már a támogatást a család, és azért bosszút állnak. Tehát, hogy már azt feltételező, jó van, ezt küldjük őket a szegényekhez, meg a cigányokhoz, és akkor majd ott azt csinál mindenki, amit akar. Tehát, hogy ezek a hozzáállások, hogy amilyen 6000 forint, tehát hogy az embert már a méltóságában, az emberi mi voltában is így meg szétszincálják, megalázzák, tehát hogy ez nekem egy külön ilyen, mindig felmegy egy kicsit a vérnyomásom ettől minden alkalommal, amikor erre gondolok, mert ez, szóval aki ez tényleg, ez már nem üti át drága lesz most a kávét. Igen. Akinél ez nem üti át az inger küszöbet, az nem tudom, hogy mi fogja már komolyan. Az jutott eszembe, hogy milyen érdekes, hogy például a roma szakkollégiumok tekintetében nem tudjuk, hogy ki a cigány pontosan. Bár amikor albérletet keresnek a cigányok, akkor pontosan tudja mindenki, hogy ki a cigány. Igen. Ez érdekes. Ez ilyen érdekes része a dolognak, ezt érintettük. Hát igen, ez a nemzetiségi választási rendszerben is egy érdekes dolog, mert ugye ahhoz, hogy a nemzetiségi választáson szavazhassunk a szervezetünkre, kerületünkbe, ahhoz regisztráltatni kell a névjegyzékben magunkat, hogy cigánynak valljuk magunkat, de az bárki megteheti, ugye, és az nincs ellenőrizve, mert aki cigánynak vallja magát, az bizony cigány, tehát ez így van. Ugye ez jó-e vagy rossz, az már más kérdés. Hát, de mondjuk az őrjéki magyarnak vallja magát, az magyar, és akkor ez ilyen nagyon de az nem szavazhat a nemzetiség. Azt tudom, de azért mondom, hogy tehát ez ilyen, én azt gondolom, hogy akkor cigánynak vallja magát, az cigány, tehát azt el kell fogadni. Kivéve, hogyha azért vallja magát, hogy kapjon valami támogatást, mint, hát ez mint ahogy ugye sok országban szavazásnál is ugye bárki szavazhat, akár többször is. Igen. Hát jó, de ez... Igen. Úgyhogy, tehát azért mondom, hogy nyilván ez, mert ugye sok ország van, ahol valami kisebbség kap plusz pénzt, akkor egy csomóan ugye kitalálják, hogy milyen jól meg lehet ebből élni, és felfedezik. Hát ugye, mint ezek a, nem is tudom, most a szittyák voltak, vagy nem is tudom, kik voltak, akik ugye még nyelvük sincs, meg azt sem tudjuk, hogy kik voltak, de bejelentkeztek, hogy hát ha egy ilyen kis nemzetiségi önkormányzatot alapíthatnak, abban van egy kis pénz mindig. Tehát azért van ilyen, de ez a világon mindenhol, de tényleg mindenhol működik a világon, még a nyelvet is mondták, hogy van, pedig olyan nyelv nincs, hogy szitja nyelv. De sosem volt, tehát nem az, hogy kihalt, vagy valami, hanem nem is tudjuk, hogy létezette. Hát, viszont tudjuk gyűlölni a nem létező népeket is. Az biztos. A pirézeket, azt mindenki, pirézeket úgy utálja mindenki, de azok meg is érdemlik. Azok olyanok. Azok olyanok, a pirézek azok olyanok. Nem, meg egyébként ugye itt a Bicskei Otthonnál derült ez ki, ugye, hogy nyilván ugye a gyermekvédelemben sokkal több roma van, hogy gyakorlatilag ott is úgy álltak hozzá, hogy nem hitték el először. Igen. Majd utána ugye nem egy normális kivizsgálás történt, hanem annyi történt, hogy ahelyett, hogy egy teljesen független pszichológus megbízott volna, ott volt az a szegény K.M.-re, aki olyan rendes ember, és akkor a beosztott K.M.-re lett a gyám és a kivizsgáló. Hát szóval egy normális esetben nem. Csak igen. Ugye annyira benne van a fejekben, hogy hát nem biztos, hogy ez illetve, amit az előbb is mondtál, hogy nem hiszik el. Igen. Tehát ahelyett, hogy lenne egy ilyen procedúra, ami egyébként ki van dolgozva, tehát még azt sem lehet mondani, hogy nem történt, csak senki nem hiszi el, nem akar vele foglalkozni, mert ez bonyolult, nem, akkor meg kell hallgatni ezt, meg kell hallgatni azt, jönnek a pszichológusok.
és sajnos tényleg megvan És az, hogy... pszichológus sincs egyébként, tehát Hát ha az nagyon sincs. látja, nem csak a Akkor aki sem. tényleg Hát komolyan... azt is tudja. Igen. És az is, hogy komolyan vegyék egyáltalán ezt az egészet, és akkor azt rúgják ki, aki ugye feljelentette a Igen. vezérigazgatóban a KMV-t, tehát aki foglalkozott, ahelyett, hogy megvédeni. Tehát ennyire nem működik ez az egész rendszer, hogy arra mindig hibáztatják, nem csak hogy az áldozatot, de hibáztatják azt is, aki megvédi az áldozatot. És akkor az, aki meg tényleg elköveti ezeket a dolgokat, érdekes mondom, mindig azt tudja jól benyalni magát. Nem? Tehát És aki védi, azt meg fel. azt kirúgja. Sőt, De aki védi az elkövetőt, azt meg fel. Ja, az persze, hát azt mondhatjuk persze. Hát, és utána ő egy rendes református presbiter tud lenni ezek után. És tudjátok, az a baj, hogy lehet, hogy ő el is hiszi magára, hogy nem csinált semmit. Ez a legnagyobb probléma. Ugye? Mert valószínűleg, tehát nyilván, mint Hát az már ember, nagy baj. tehát ezt mondom, szerintem ez a legnagyobb baj, tehát ebből az egészből az látszik, hogy ő tényleg azt, hogy nem csinált semmit. Tehát, hogy pedig ha csak odaülsz, Hát az amelyre a gyerek... igazságszolgáltatás majd elhiteti vele, nem? Tehát, hogy Hát igen, de nem hiteti, mert most azt- fölmentették, mert hogy... El kell, hogy igen, tehát az igazságszolgáltatásnak lépnie kell. És ez ugye minden ügyre igaz, tehát nem csak a roma ügyekre, hanem minden Ja, olyan abszolút. ügyre, hogy egész egyszerűen annyira nem foglalkozunk egymással, meg a gondolatok, hogy úgy oldjuk meg, ahogy ezt meg lehet oldani. És ugye a politika meg mindig beleavatkozik, a politikának ugye az az érdeke, hogy legyenek szavazói, ezért aztán, hogyha az egyik cigány szervezet azt mondja, hogy nem, akkor kerestek egy másikat, aki azt mondja, hogy igen, és akkor nagyobb boldogság van, hogy na, akkor megoldottuk a problémát. Miközben nem oldottuk meg, csak az, aki nem értett egyet a probléma megoldásával, azzal nem foglalkozunk többet, hanem azzal foglalkozunk, aki azt mondta, hogy nekem az így. És aztán... Igen. Úgyhogy nehéz egyébként erről beszélni, megoldani. Én azt gondolom, hogy biztos, hogy lehet nagyon hosszú időt tudjuk, de ha legalább annyi tisztesség van bennünk, hogy egy irányba Persze. elmegyünk és ebben gondolkodunk, akkor, ahogy te mondtál, tehát tényleg ez Programjuk van, szakemberek vannak, tehát hogy most már tényleg csak a egy kormányt kell leváltanunk, úgyhogy... És a 26 után lesz politikai akarat, akkor lehet ezen a területen is jelentős előrelépéseket tenni. És ez egy jó végszó volt, nem szerintem? És akkor áttérünk a kérdésekre. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és